Na szóval, sziasztok! Ez a videó arról fog szólni, hogy hogyan csináljunk egyszerűen és tök könnyűen egy intro videót, vagyis inkább amit a magyarok szoktak csinálni intro videót, azt most megmutatom milyen könnyedén lehet csinálni. Ugye megkértek rá, hogy mutassak intro videókat, elég sokan mondták, hát így jó, megcsinálom, most van hozzá kedvem is, el is magyarázom. Tétször megint eltörtél a témától, nem. Szóval elsősorban is kell egy torrentes program. Én a BitTorrentet használom, mert az külföldi, és most én valahogy engemet jobban hoznak a külföldi dolgok, mint a belföldi cuccok. Igen, ez az angol, szóval beírod ugye a Google keresőbe az BitTorrent 7.8 letöltött, nekem ez már ugye megvan. Itt van, én már csak szarjátékot, programot, minden szart letöltöttem már vele. Oké, leszedett. A videó alatt itt lesznek ugye a linkek, hogy honnan tudod letölteni a BitTorrentet, a Sony Vegas-ot, és még ami kell még, amit majd el fogok magyarázni a videóban. Oké. A másik megnyitunk ugye megnyissuk a tök mindegy milyen böngészét, Firefox, Opera, Google Chrome, Internet Explorer, vagy mit tudom én, tök mindegy, nekem most ez Firefoxon van, szóval nekem ez most jó. Megnyissuk most alapban, mit alkot a TCV. Szóval beírjuk azt, hogy amit a magyarok szoktak általában csinálni, most nem akarom őket bántani. Ez attól függ, hogy mondjuk az XP-t van, akkor 10-es és 11-es verziót töltsél le inkább, de attól függ, hogy milyen Sony Vegas-od van. Mert nekem 10-es van. Akinek 11-es vagy 12-es verzió van, a Sony Vegas-nál azt írja be. De inkább mindjárt mutatok hogy mi fog történni. Szóval ide beírjuk azt, hogy 10 intro free download, apá sok elbetű. Szóval ezt arra értem, hogy szabad onnan lehet ingyen letöltés, azt jelenti intro. És itten ugye van, amit kiválasztasz, ami neked most alapból tetszik, ugye megnézed, hogy milyen intro videó, hogy hogyan mozognak benne a képek, az írások is, ami neked tetszik. Azt letöltöd általában, ugye mondjuk ez így mozog. Ezt nem tudom, hogy a belső hangot is feleveszi most ez a program, ez a HyperCam. Vagy sem, vagy hogy késik a hangom a kép alatt, szóval a videó alatt, de remélem nem. Szóval most fogom elsőnek kipróbálni, hogy vesz meg ilyenek. A HyperCam. Itt van általában letöltési link minden intro videó alatt általában, erre rálépi. Ez az oldal pedig a Sony Vegas-nak az egyik ilyen fő oldala, itt sajnos az van, hogy itt a legnépszerűbbeket és a legújabbakat teszik fel erre az oldalra. És itt van az, hogy Sony Vegas Pro 10-es intros videó, itt a 11-es verziós, itt a 12-es intros videók, szóval bocs az angol kiejtésért. Szóval mivel nekem 10 van, ezért én ide lépek, és itt kiválasszuk például, hogy neked melyik videó tetszik, itt meg lehet nézni. Hát most kicsit elég lassú, igen, hát igen, mert HyperCam, stb. Most ezt kinyomjuk, a BitTorrentet is kinyomjuk. Ugye hát elsősorban megvolt ugye a BitTorrent, amivel tudod tölteni a Sony Vegas-et, mindjárt elmondom. Azt is, és mondjuk például nekem mondjuk csak ezt kell letöltsük. Általában. Remélem értető lesz, amit pofázok. Rálépünk. De a reklámok mindig mindenhol bejönnek, de utálom őket. És akkor itt letöltsük. Oké, fájl letöltése, ez ott letöltődik. Akkor ezt kinyomjuk, az oldalt is kinyomjuk. Majd ezek mind ott lesznek a videó alatt leírva, szó szerint, hogy melyikre lépjél, mit csináljál, de itt is elmagyarázom. Utána van a külföldi torrentes oldal, mert ugye már megvan nekünk a BitTorrentünk, vagy az UTorrentünk, tök mindegy, csak torrentes program legyen, amivel le tudjuk tölteni a Sony Vegas-t. Akinek XP-je van, azt mondom, inkább szerintem 10-es verziót töltse le. 11-est is le lehet, de hiába írod be azt, hogy 32 biten fusson, vagy 64 biten, ezt nehéz megkeresni, hogy azt a torrentes torrentet, amivel a 11-es verzió működik XP-n, ezt én is elszorokoztam le, de most ez lényegtelen, nem akarok a témáról letérni. Szóval most inkább azt mondom, hogy az XP-t van, akkor 10-eset töltsd le. Itt van, ugye, rálépsz erre, ugye? Download, szóval te Pirate Buy, vagy hogy kell kiejteni, bocs, az angol kiejtés, itt van, hogy programok, még magyar is, mit az a Sony Vegas Pro. Miért nem a 10-et írtad be, vagy mindjárt mutatok valami egyszerű. Idő kérdése. Na. Oké. Itt van, hogy a seedelték, szóval ez azt jelenti, hogy minél több itt a seedelés, az annál jobb, mert sokkal gyorsabban jön le a program, játék, kép, vagy bármi ilyesmi. Mondjuk ez a jó, sokan szídelték, meg sok ember visszaszídelte a gépéről, meg ahány embernek inkább megvan a gépen ez a program, ez azt jelenti. És itt vannak a Sony Vegas-ok, és nekünk ez kell. Itt az a jó, hogy ide ki van írva, hogy X86, remélem azért nem vagyok annyira hang, de majd Sony Vegas-ba adok rá egy kis kakaót hangomra.
Szóval ez arra jó, hogy 32 biten és 64 biten is fut, ez meg plusz arra jó, például sok Windows 7 meg Windows 8 64 biten fut, ez meg azt jelenti, hogy mind a kettőnél. Nekem is ez van, és itt erre rálépünk. Get this torrent, szoroz az angol kiejtésem, szóval get this torrent, na mindegy. Oké, BitTorrent, vagy UTorrent, ami nektek fel van telepítve torrentes program, rálépünk, oké. Rám írtak. Mindegy, Steamen, nem megyek izolni, na mindegy. Itt ráléptek, és akkor most elkezdi tölteni. Nekem ez már megvan, de van töltve, szóval ez nekem nem kell. Ezt megvárjátok, hogy letölt, ugye. Hát ugye ez fel kell telepíteni, ugye letölt, betölt, ugye kiírja, oké, mondjuk magyarul az lesz kiírva, hogy kész, de ugye itt meg az van, hogy angolul írva, hogy finished, szóval azt jelenti, hogy kész. Szóval letölti. Most lényegtelen az asztalommal foglalkozzatok meg, hogy milyen programot használok, meg stb. Hanem a videónak a lényegével törődjetek, légy szíves. Ugye nekem itt van a Sony Vegas. Majd küldök egy olyan linket, mert ugye amikor telepíted fel a Sony Vegas-ot, akkor kell hozzá egy patch, és kell hozzá egy keygen, vagyis egy kódbeíró cucc. Igen, sajnos ne olvassatok a nevemet, nem tudom kitakarni. Jó, mindegy, nem szégyen. Ja, igen, szóval ezt így elmagyaráztam, amit letöltöttünk cuccot, ezt azért mondom, hogy jobb ezt így megfogjuk, ugye ezt, amit letöltöttünk intro videót, ezt kirakjuk az asztalra. Kitettük, oké. Ezt megnyissuk, ezt bezárjuk, mert ez nem érdekel, nem fog most counter-strike-ozni, menni vizőre, varra, meg ilyen mixelésre. És akkor ugye itt van, amit letöltöttünk intrót, ezt most megnyissuk. TC, miért nyitottál meg kettőt? Majd mindjárt megmondom, mert én már előre egy kicsit kipróbáltam. Mondjuk a hiperkamot azt még nem. Na szóval, ugye most feltölti nekünk a cuccot, bla bla bla, ugye itt mutassa. És akkor itt megy alatta a hang, ugye, a videós, produkció, meg ki van írva, stb. Ebben nekem csak ez egy bajom van, hogy itt kicsit elég szar minőségű, és itt van ez a két fekete szar. Én azt csinálom, egy kicsit cselfes kolbász vagyok. Lekérünk egy jó izőt, ahol tudom szerkeszteni a videót, ugye én ebben szoktam általában az alapvideóimat szerkeszteni, nem is kell nagyobb, meg ilyenek. Nekem legalábbis nekem ez így jó, de kinek mi ízlések és pofonok lényegtelen. Megfogom, ezt átmásolom. Ezt megfogom. Fogom copy, megfogom, bemásolom. Anyád, és miért nem vagy jó? Még egyszer copy vagy kijelöljük, Ctrl-C, Ctrl... Igen, az lesz. Oké. Ugye mivel két sávval alatta... Anyád! Na mindegy. Mindjárt. Na mindegy. Látjátok, mert hogyha átállítsuk itt nagyobbra, anyád, nem kérek izőt. Szóval itt átállítottuk ugye nagyobbra felbontásba, ugye Full HD, ugye 1280x720 p-be, meg 30 fps, ez bőven elég neki, szóval azért ilyen szebb, most nézzétek meg. Persze sokkal szebb, amikor átkonvertálja a videó, Sony Vegas a videót. Csak itt ugye kisebben mutasd, csak egy ilyen, hogy is mondjam, mint ami van a kameráknál az LCD kijelzőn, ezt inkább úgy, nem tudom, nem LCD kijelző, de na értitek, hogy mit akarok ebben utalni, szóval itt kimutassa, hogy kb. Milyen itt tudod szerkeszteni a videókat, stb. Akkor megint ugye ellopjuk még ezeket innen, copy, azt hiszem, és akkor itt van az, hogy anyád, az nem, az nincs itt. A hang, a fájt ezt oda letesszük, a videó alá meg ezt oda fel. Hát mondjuk ezt jó lenne kitörölni, mert ugye ez csak egy hangsáv. Itt van delta track írni. Ugye még így itt van ez, akkor ezt is kimásoljuk. Ezt is azt. Aha, ez is egy hangcucc, ezt is kitöröljük. És lekérünk egy új insert video tracket. Szóval ezt ide felőre. Ezt az... Várjál, igen, ez volt előtte. Ez a produkció volt alatta. Így. Aztán lekérünk még egyet, és most mindegyiket egyen feljebb tesszük. Így. Ezek a tesztek, mert ezeket azoknak nevezik. Hol van? Itt insert és test media, ezeket annak nevezik ezeket. Amit lehet videó alá írni, végülis ez azt jelenti, és itt a harmadik, amit ki akarok más, úristen mi ez? Mennyi van? 2 is van, itt akkor 2-t kimásolunk. Copy. És akkor azt oda, és akkor itt van ez. Anyád, ezt kijelöljük.
copy, és akkor paste, vagy nem tudom kiejteni, sorry. És akkor ezeket így arra mozgassuk. Így. Anyád, nem tudok hozzád férni. Így, tada! És ez már megvan. Ugye itt menni fog. Azért nincs itt írás, mert megfogjuk, erre rálépünk. Anyád, a krumplist, ezt addig be lehet nyugodtan zárni. Aha, azt benyomta X-re, erre figyeljetek srácok. Ezt azért kell benyomni, hogy átlátszó legyen. Fú, várját, melyik van? Screen, vagy hogy kell kiejteni. Azért kell ezt erre, hogy itt látszódjanak a betűk, látjátok az írások milyen szépen. Szóval ezt addig bezárhassuk. Én azért csináltam Full HD-ban, mert sokkal szebb lesz a minősége YouTube-on, meg ahogy átkonvertálja az egészet, de mondjuk ez még a konvertáláson is múlik. Azt is mindjárt elmondom. Ugye itt vannak az írások, stb. Itt, hát ugye ennek kisebbre veszem, mondjuk ide beírom azt, hogy TCV Csokiboy, te beírod a saját nevedet, itt van a betűtípus, szóval inkább, bocsánat, a méretek, itt van a betűtípus, nekem ez már az alap, szóval nekem ez szokott lenni. És itten ebben tudom mozgatni, hogy mondjuk ez itt feljebb legyen. Ez pedig, hogy milyen színű legyen, ezt még itt lehet állítani, sötétebb, kék, de szerintem ez így jobb, mert ha átálltam másabb színűre, feketére, akkor itt tehát elég ratyirambó lesz. Tudsz adni nekik ilyen effektet, hogy mondjuk így besárguljon például, szóval besárguljon, jó. Szóval itt ez az árnyalata, vagy minek nevezhető betűnek, vagy minek szónak az árnyalata, ez itt más színű legyen. Mondjuk lehet kékre állítani, vagy pirosra például. Így pirosan jó. Itt akkor rámegyünk a másikra, de meg a produkció, ezt mondjuk átírjuk, mondjuk ugyanúgy, hoppá, is. Nem produkció, remélem jó írom, ha nem, akkor szóljatok rám, bocs. Mindig úgy szoktam elcseszni a helyes írást is, hogy sietek, ez erre. A produkció, ez meg alatta van. Ezt mondjuk kicsit feljebb, hát mondjuk valamilyen szinten, ezt mondjuk lehetne egy kicsit másabb színnel. És akkor ezt mondjuk egy sárga zúg, az nagyon rikító ez. Kék. Hát esetleg még így jó. Aztán itt a harmadik. Hoppá. Bocs. Ez melyik is? Aha. Ez pedig a YouTube cím, ide beírhassátok a te YouTube címeteket, amit innen ki tudtok másolni, mindjárt meg is mutatom, nekem ugye itt van. Biztos nektek is van YouTube üzőtök, gondolom. Menjél már kolbász! Úgy így van. Aztán utána ezt ide bemásolom. Az egészet kitörlöm, aztán bemásolom. Azt. És itt van az a YouTube URL címetek, azt meg kicsit. Hát mondjuk jó itt, mert ugye ott van az a lila csik is, az így jó is. Ez. Mondjuk ezt kicsit lehetne feketébre szerintem. Így eltűnik, akkor legyen fehér. Szerintem jobban fog élőben látszani, mint a apróbb minden, meg szemcsésebb itt minden, mint ott, amikor átkonvertálódik a videó. Ez micsoda, ez az utolsó. Mindjárt meg is nézzük. Ezt ki kell innen törölni, vagy ha bár ugye várjál, megadjuk mind a kettőt. Aha, jó, oké. Szóval ennyi lenne egy kis mini alapintro, amit inkább a magyarok szoktak csinálni, hogy letöltik, aztán így aláírják a saját nevüket, meg dolgokat, aztán megvan oldva. Hát mondjuk szerintem a második inkább törölhető lehetne, mert ugye így, ez nem kell oda. Szerintem egy alapból ennyi. Ott van az a lila csík, ami kijött, és ez itt tökéletes. És ennyi. Utána annyit kell csinálni, hogyha készen vagytok a videó animálásával, vagy inkább szerkesztésével, akkor kijelölitek. Szóval ami itt van, ez így hosszan nyomjátok a bal egérgombot, és így tadam. Azért, mert itt ebből a csíkba ezt fogja elmenteni nekünk átkonvertálni. Mert ha csak így hagyod, akkor nem fog semmit csinálni, és ami nem, hát mégis konvertálni fog valamit, de szerintem a sok sötét réteget is hozzá fogja tenni, ami hülyeség. Szóval az, hogy oké, ezt átkonvertálja, de akkor itt az ürességet is tovább fogja venni. Szóval ezt mondom, hogy jelölt ki azt, amit eddig szerkesztettél, csináltál, így, és file, és itt van a renderász, lehet, hogy rosszul ejtem ki, sorry. Én megmondom, hogy miben szoktam, amiben szerintem jó is, egy alap jó HD-s videó. Itt átálltam VMV,
de mondom, attól függ, hogy nektek meg itt tetszik, ízlések is pofonok. Itt egy alapot szoktam beállítani, 6 MB az HD, mit tudom én, 720-30p videóba. Oké, itt még annyit szoktam csinálni, hogy a videót felállítom 100-ra. Itt a projektet beállítom Bestre, szóval hogy kiváló minőségű legyen a videónak a izője. Képminőség, adok neki egy nevet, hogy ha intro van, akkor teszt kolbász. Ennyi, mented, ez itt betölt 100%-osra. Elég gyorsan csinálja. Szerintem ezért még lehet rá fog tenni egy percet, lehet, hogy egy perc lesz a konvertálás. Na mindegy, ugye ez betöltődik, utána open lejátszott, hogy fog kinézni, majd mindjárt megcsináljuk, utána meg mi a neve, megfogod, ugye itt van a YouTube fiókot feltöltés, feltöltöd, az cső, itt, szerintem magyarul van úgyis kiírva, szóval szerintem értetek hozzá, nem kell nekem ezt elmagyarázni annyira, de így csinálnak sok magyar, nem akarom bántani a magyarokat. Jó, bevallom, hogy én is innen kezdtem el, az első intrómat ugyanígy így loptam el, bevallom. De így csinálnak egy alapból, ne írjál rám, te kolbasz! Még a végén híres lesz ebből a gyerekből. Jó, még lefagyaszt a gépem. Ja, amúgy én annyit mondok, hogy amikor Sony Vegas-szak ugye konvertáltok, akkor az egyetlen egy probléma az, hogy lelassítsa a gépet. De mondjuk ha erősebb gépetek van, ilyen 4 GB és meg 6 meg 8 GB ramotok van a gépetekben, meg 1 meg 2 GB-s videókártya, meg mit tudom, meg milyen 4 magos meg 6 magos processzorotok van, meg minden ilyen. Akkor talán, hát lehet használni anélkül is a gépet, csak lassú ez, de szerintem a játékot azt nem ajánlom, hogy megy addig a konvertálás is játszom, mert szerintem minden gépet azért lelassít ez a konvertálás, ezt így megmondom előre. Nem vagyok itt! Nem csak a nevem, hanem kolbász. És nem akarok counter-strike-ozni, is fáj a fejem. Ezt is már nem is az, hogy kényszerből, hanem már ígértem, hogy megcsinálom ezt a videót, megkérték. Hát, hogy bevallom őszintén 10 ember kérte, hogy mutassam be egy ilyen apró alapintro videót, és ebben megvan az, hogy töltsd le ugye a torrentes programot, a Sony Vegas-ot, sőt adok nektek egy olyan linket, ahol lehet szedni a Keigent és a patchet. Hogyha a Note 32-dők van, akkor inkább kapcsoljátok ki a vírusírtót, mert a Keigenre meg a patchre azt fogja írni, hogy vírus, de közben nem, mert akkor már régen beszart volna az én gépem is, mert már 1,5 éve rajta van a mi a neve, Sony Vegas, meg ugye a patch, meg a Keigen, szóval serial kódok a gépemen, szóval nem szart be ettől, ez csak egy hülyeség, csak a vírusírtó nézi annak. Azt kapcsoljátok ki, amikor a patchet is a izét akarjátok felrakni, csak jóból mondom. De szerintem ez a videó nem arról szól, hogy Sony Vegas telepítéséről, de szerintem egy csomó biztos, hogy a YouTube, mert most már magyarok is csinálnak egy csomó olyan videót, amit a külföldiek. Szóval szerintem ezt az intrót is megtaláltátok volna, de nem tudom miért pont én hozzám fordultatok, de végül is örülök neki, és köszönöm szépen, hogy én hozzám fordultatok abban az esetben, hogy én mutassak be egy ilyen intro alap cuccot, szóval legkönnyebbet, egyszerűen tök könnyűen előállítani egy mini intro videót. Azért tutorial videókat azért így annyira nem hiszem, hogy fogok mutatni, de szóval, ha megkértek, mert az a baj, hogy magyarok is nagyon-nagyon sok Sony Vegas-os tutorial videót csináltak, de szerintem Adobe After Effects-es tutorial videókat nem igazán csináltak még magyarok. Lehet, hogy van egy-kettő, de nem annyira, mint Sony Vegas-ban, szóval már elég sok minden elterjedt, mit nem mondjak. Szóval van Sony Vegas-os csomó olyan videó, hogy az hihetetlen. Beírod azt, hogy nézzétek meg, nem az a Sony Vegas Pro, odaírod, hogy hiszen magyarok vagyunk, és tessék, van egy olyan Sony Vegas tutorial, Sony Vegas 11-jel, intro készítése, tessék, ők itt csinálnak intrót, első részvételek, most ezeket itt híreztelem, legyen nekik feliratkozási számuk, meg nézettségszámuk, nem csak úgy szállt. Szóval van egy ilyen csomó, hogyan készítsünk intrót, tessék, de amit nem értem, miért hozzám fordultatok, de mindegy, amikor itt is vannak, na mindegy. Remélem azért jobban el tudtam magyarázni, mint bárki más is, bocs, hogy ennyi perc lett, meg szófosásom lett, de az inkább próbáltam nektek elmondani egyszerűbben, aki nem ismeri a Sony Vegas-ot, vagy hogy hogyan töltse le, ezt is elmondtam, legalábbis könnyedén megpróbáltam, röviden, tömören. Itt van az a Sony Vegas Pro 12 full ingyen letöltési telepítése, tessék. Azt mondom, hogy én inkább már ilyeneket nem akarok csinálni, mert már csináltak, és nem akarom ugyanazokat lekopizni, meg minek. Az Adobe After Effects meg egy nagyon jó videókészítő program, de az tényleg nagyon kell érteni, meg sokkal több mindent lehet benne csinálni, mint a Sony Vegas-ban, meg sokkal tényleg jobban lehet effektezni, meg mindent. De mondjuk ez más téma. Tetsző megint eltérte a Sony Vegas-tól, meg az intrótól. Bocsánat. Csak ezt akarom nektek megmutatni, hogy nagy baj legyen, mert láttak ezt a hibát, azt a hibát írta ki. Remélem érthető volt eddig a tusz, de hogyha bármi kérdésetek merül fel a videóval kapcsolatosan, akkor ott a Facebook, ott a Skype,
ott van a videó alatti kommentel, videó hely, oda nyugodtan írhattok, és mit nyomtam meg. 8 másodperc. 6. Azért iző lassú, azért tart ilyen 5 percbe kb, mert hát ugye megy ez a izőfelvevő program, ez a Hypercam, ez is az lassítsa elég a gépet, de mondjuk szerintem akár erősebb gépe van, szerintem annak jó. De mondom, ne avval törődjetek a pofázásommal, meg hogy néz ki a gépen, meg minden ilyen, hanem a videónak a lényegében, hogy BitTorrent vagy UTorrent, szóval torrentes program, Sony Vegas letöltése, a Kegen meg a patch felrakás után, amikor kéri ugye a Sony Vegas, utána a Sony Vegasban hogyan csinálsz intrót, ez legyen előttetek, ez legyen a lényeg, ne az én hülyeség, ízőjeim, pofázásaim, meg a gépen, meg stb. Oké? És akkor megnyissam. Nem ebben nyissuk meg, ugye itt van Teszkolvaszt, és itt van a társítás, Windows Media Player. És akkor tudom, és akkor mondjuk eltűnt ez a két. Jó, mondjuk ez csak azért van itt, de igazából nem lesz az. És akkor ilyen lett. Tudom, ennyi. És akkor megfogod, és akkor feltöltöd, megkeresed ugye, beírod hogy YouTube. Mennyi van? Na, de nézzétek az izőjémet. Nem szabad. Itt van egy feltöltés. Én ezt nem fogom feltölteni, és akkor ugye kiválasztod a izőt, ugye az asztalon, ugye ott van a tesztkolbász, azt a nevet adjátok, amit akartok neki. Feltöltitek a cső, ennyi. Szóval ennyi lenne, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!